Szeretném nektek bemutatni a Method féderes végszerelékemet, hogy én hogyan szoktam használni. Először is, mivel egy olyan vízen vagyunk, ahol várhatólag inkább pontyokat fogunk fogni, és nem kisebb testű halakat, ezért én 20-as főzsinort használok. Ez az SBS-nek a idei újdonsága, ami a Masterpiece-nek a fekete színű 0-20-as átmérőjű főzsinórja. Ehhez használok egy Method kosarat, ezt meg is mutatom, egyszerűen felfűzem a főzsinórra a kosarat, először ezt a gumikúpot, utána pedig magát a kosarat. Szépen itt, hogyha átfűzem, akkor utána ezt a gumikúpot rányomom, és utána, ami következik, lehet, hogy furcsa lesz, de én egy karikás forgót szoktam használni ebben az esetben. Ezt azért szeretem, mert a karikába fogom majd az előkét bele hurkolni, aminek itt azért van jelentősége, mivel a horogcsalit azt bele fogjuk gyúrni az etetőanyagba, ezáltal az előke az könnyen vissza tud fordulni a kosárba, illetve az etetőanyagba. Ez egy egyszerű klincsomóval fölkötöm ezt a forgót. Körülbelül én egy olyan 7-8-at szoktam így a főzsinór köré visszatekerni. Szépen visszafűzzük. Picit beszoktam nyálazni, mert könnyebben csúszik a csomó, meg nem is sérül a zsinór. És meghúzom. A felesleget pedig elvágom, körülbelül egy olyan 3-4 mm-t azért szoktam hagyni, hogyha esetleg megcsúszik a főzsinór fárasztás vagy dobás közben, akkor nehogy elszakadjon a szerelék. Ami itt fontos, hogy a forgót azt itt a kosárba vissza fogom nyomni, ez pont ebbe való. Amint láthatjátok, ez itt tökéletesen beleül, ezáltal egy fix végszereléket fogunk kapni, tehát elég vehemes kapások várhatóak. Nincs más hátra, mint megkötöm az előkét. Előke tekintetében a Challenger nevű lágy 15 librás előkét szoktam használni erre a célra. Ez tökéletesen erre megfelel, és körülbelül ebben az esetben egy olyan 10 centis előkét szoktam kötni. Levágok belőle egy darabot, és mivel mini pop-upokat fogok használni, ezért egy 8-as horgot fogok ehhez kötni. Először is a zsinór végére fogok kötni egy kis hurkot. Talán sokan ismeritek ezt a hurokkötő kis eszközt. Egyszerűen egy mutatóujjamhoz odarakom a zsinórt, így egy kis hurkot képzek vele, fordítok egyet, vissza, akasztom ebbe a kis szembe, és már is készen van egy kis végfül. Sokaknak, mint nekem is, ez az eszköz nélkül kicsit nehézkes történet, de ezzel azért eléggé fel lehet gyorsítani a szerelékkészítést. És még mielőtt a horgot rákötném erre a zsinórra, én azzal szoktam kezdeni, hogy fölteszem a horogcsalit, mert így be tudom mérni azt, hogy mi az optimális távolsága a csali és a horogöble között. Láthattátok, egy ilyen epres ízesítésű mini pop-upot fogok használni, amely 8 mm-es átmérőjű, és ehhez nagyon fontos megemlíteni, mert sokak szoktak ezzel a problémával küzdeni, hogy vékony fűzőtűt használjunk minden esetben az ilyen csalik fűzéséhez, mert ekkor lehetünk biztosak abban, hogy nem fog szétrepedni. Tehát ezzel a fűzőtűvel tökéletesen meg lehet fűzni a horogcsalit. Amint látjátok, ez tényleg egy apró, picike kis pop-up, 8 mm-es átmérőjű, amit egy kis pici stopperrel meg fogok ütköztetni. Kell ehhez egy kis kézügyesség, mert pici a csali, pici a pop-up. Amit látjátok, most ott tartok, hogy a zsinórra felfűztem ezt a apró csalit, és a zsinórnak a másik felét befűzöm a horog szemén, a horog hegye felé,
fűzöm meg először, és egy sima csomómentes kötéssel meg fogom kötni. Körülbelül egy 2-3 mm-t hagyok a horogöblétől. Így, kb. Ennyi az optimális távolság. Tekerek rá egy körülbelül 4-5 tekerést, és ahol befűztem a zsinort, ugyanott szépen kifűzöm. Tulajdonképpen semmilyen csomó nincsen ebben a kötésben, ezáltal ki tudjuk használni a zsinornak a teljes szakítószilárdságát, és ez így most így fog kinézni. Ez körülbelül egy 10 cm hosszúságúra fogom megkötni. Kötök egy egyszerű véghurkot. Itt látható, hogy ennek a kis pluszkarikának az a szerepe, hogy a csali az ugye úgy ér vizet, hogy itt tulajdonképpen az etetőkosár tetejére fogjuk belegyúrni a csalit, és ezáltal így az előke könnyen tud mozogni. Hogyha ide tennénk egy gumikúpot, akkor már lerövidülne az előkénk, és akkor ezt a mozgást már nem tudná az előkénk megtenni. Most meg is mutatom a végső lépést, fölcsalizunk, és be fogom dobni a szereléket.